Ezen a héten Röé heti szakaszát olvassuk föl a Tórából. Mózes folytatja a búcsút. Rögtön így kezdődik a heti szakasz. Röé on noichi noiszidif nékem hajaim brókúj klóró. Lásd, elétek teszem ma az áldást és az átkot. Ez a brókó, asher tisnó el mitzvahesz sem alajkéhem, az áldást, amelyet meghallgathattok az örökkévaló Istenetek parancsaiban, asher onaichi mitzvaheszkem hajaim, amelyeket én ma megparancsolok nektek. Láklóló és az átok, én nagy tisnó el mitzvahesz sem alajkéhem, amely ért benneteket, ha nem hallgattok az örökkévaló Istenetek parancsolataira, de szártamina derech, és eltértek az úttól, a serma nagyik, mint szabályeszkem hajaim, amelyet én ma parancsolok nektek, lo lelkeszakárélajként kérém, hogy menjetek más istenek után, a ser lajt datem, amelyeket nem ismertek. A zsidóság lényege és eszenciája ez a néhány vers. Az egyik, a brókó, a klóló, az áldás és az átok, a jó és a rossz. Szabadon választható. Mózes nem mondja azt, hogy nektek ezt és ezt kell tennetek. Azt mondja, választhatok. Elétek helyeztem jót és rosszat, áldást és átkot, választhatok. Mi az áldás? Ha követetek azt, amit Isten megparancsolt, ha zsidó módjára éltek, ha zsidó életet éltek, mert akkor boldog életetek van, hiszen a zsidó élet nem csak annyit jelent, hogy megtartjuk a vallási rendelkezéseket. Annyit is tesz, hogy igyekszünk mindig jobb, nemesebb, bölcsebb emberré válni. És ha elérjük a célunkat, és mindig jobbak és jobbak leszünk, akkor az életünk nyugodt lesz, és boldog, elégedettek leszünk, és szeretetteljes életben élünk. De a klóló és az átok, ha elfordulunk mindettől, ha elfordulunk attól, ami az ősi élet, ha elfordulunk mindattól, ami a zsidóság, mert akkor vége. Ha a zsidók nem élnek zsidóhoz méltó életet, akkor a zsidóságnak az az ága elszárad, elhal. Akkor megszűnünk zsidónak lenni. És a mi több ezer éves küldetésünk az, hogy mi, a gyermekeink, az unokáink, a leszármazottaink mind megmaradjanak zsidóknak.